Meghallgattam egy újabb csodálatos párbeszédet a Patrióta nevezetű fideszes fos propaganda csatornán. A kopasznak, aki oszt, azaz Filip Dávidnak, ócska fos fideszes propagandistának most éppen Budaházi Edda volt az interjú alanya. Budaházi Edda neve nem tudom mennyire ismerős neked, ő Budaházi György testvére. Őrjöngsz, hogy afrikai kanibálok árasszák el Európát? És ott laknak a kanibálok. Tényleg? Kiket a rendszer bedarált. Én központú rendszer. Ez szép. Ennyi. Egy igazán jó kis oroszpárti, szélsőjobboldali, nacionalista, ultrakonzervatív figura, hát úgy Isten igazából mind a kettő, de most inkább Budaházi Eddáról fog szólni a fáma. Milyen jó Mi az én szememben ti a ez. civilizációnk lebontásán dolgoztok, és a nemzetünknek a lejtőre állításán dolgoztok, valójában a halálos ellenségem. Ennyi. Tagja vagy az állatkínzás elleni mozgalomnak? Harcolsz a bébifókák és az elefántok kihalása ellen? A kutyád a kanapén alszik? Küzdesz a tengeri malacok boldogságáért? De nem zavar az abortusz? Nem és nem! Budaházi György neve bizonyára ismerős lehet számodra, őt ugye terrorcselekményért ítélték fegyházbüntetésre, majd elnöki kegyelemmel szabadult, tehát Novák Katalin, a fideszes köztársasági elnök elnöki kegyelemben részesítette, tehát például K. Endre és hasonló figurák mellett elnöki kegyelmet kapott Budaházi Edda testvére is, és hát ugye micsoda véletlen, Budaházi Edda ezek után, hát hogy is mondjam, szereti hangoztatni azt, hogy a Fidesz mennyire csodálatosan jó, minden más pedig mennyire csodálatosan szar. Én nem állítom, hogy ok-okozati összefüggés van Budaházi szabadlábra helyezése és az ilyen Fidesz melletti kiállások között, de minden esetre azért vagyunk jó páran, akik ezt feltételezzük. Úgyhogy nézzük meg, hogy miről beszélget Budaházi Edda a Kopasszal, a fideszes propaganda csatornán. Talán nagyon jól reprezentálja azt az okot, amiért úgy fogalmaztam, hogy a nemzeti radikális oldalon is az utóbbi időben megosztó személyiség lettél. Nézzük meg, aztán beszéljünk róla. El kell nekik mondani a pozitív dolgokat, mert meg kell értsék, hogy Magyarországon nem lophattak el mindent, miközben Magyarország közvagyonát megduplázták az Orbánék, az aranykészletet 3 tonnáról 110-re emelték, és még sorolhatnánk a stratégiai vállalatokat, amit visszaszereztek, amiben rezsicsökkentést tudnak csinálni, hogy nem idegen kézben vannak. Ezek pozitív dolgok, ezek értékek, a gyermekek után járó adókedvezmények, ezek értékek. El kell nekik mondani, hogy gyerekek, ezt ne dobjátok ki, ezeket a dolgokat, mert akkor vége van mindennek. A nyugat szeretné, ha ez megszűnne, követeli a magyar kormány, hogy szüntesse meg ezeket a dolgokat, ha még akarná is a Magyar Péter, ő nem tudna ennek ellenállni, mert őt azok fizetik. Nyilván elvárják a segítségért, hogy ő azeken változtasson, amiket az Orbán... Azért ennek van egy diszkrét bája, nem? Amikor az egykori terrorista, tehát a terrorizmusért elítélt figura, tehát nyugodtan mondhatom szerintem, hogy terrorista. Most erről megoszlanak a vélemények, hogy Budaházi György mennyire volt valójában terrorista, vagy nem, mindegy, ezt most nem nyitom ki, de amikor elnöki kegyelemmel szabadul, és onnantól kezdve elkezdi a Fidesz propagandát felmondani, hogy mennyire kurva jó itt élni Magyarországon, azért ez... Hát hogy is mondjam, egy eléggé nagy kuriózum, tehát nem hiszem, hogy széles a világon sok ilyen ország van, ahol az egykori kormányellenes terrorista beáll propagandát felbüfögni, hogy Magyar Pétert semmiképpen se szavazzuk meg, és mégiscsak maradjon a Fidesz, mert az aztán annyira jó tett mindent, hogy ezektől a gonosz nyugatiaktól megment minket, hogy a nyugaton mindenki ezt akarja, a nyugaton azt akarják, hogy mi éljünk szarul, ugye? Ezt akarják a németek, azért öntik ide a milliárd eurós támogatásokat, meg ezért öntött ide nem tudom hány ezer milliárd eurót már a nyugat, hogy amióta mi csatlakoztunk az Európai Unióhoz, mennyi fejlesztési forrás került ide, és hát annak a mekkora részét lopták el az Orbánék, hát és mégis az Európai Uniót utáljuk, ez valami egészen hihetetlen. Én úgy látom, hogy itt van egy masszív réteg, aki azért mindig pont
azt művelte, és azt gondolta, amit a Magyar Péter is hirdet, csak mindig újabb és újabb figurák kerülnek ennek az élére. Tehát sajnos van egy nagyon hangos törpe kisebbség, akinek minden jó, ami Magyarországnak rossz, és van egy nagyon erős anyagi bázisuk, és egy nagyon jó médiájuk. És Fú, Edda, ne siess. Ez az első perce az interjúdnak, de már annyi fasságot mondtál, hogy fél órát tudnék beszélni róla. Na, szóval az első állítása az volt az Eddának, hogy mindig egy új figura kerül az ellenzéki tömegek élére. Hát azok az ellenzéki tömegek, azok természetesen eddig is itt voltak, már 2022-ben is itt voltak, csak valóban nem voltak ennyire megszervezve, és akkor a vezetőjüket még valóban Márki-Zay Péternek hívták, de amúgy nem ez a demokrácia, hogy megpróbálunk egy jelöltet, nem bizonyul megfelelőnek, akkor jön egy másik, és így összefogja. Magyar Péter láthatóan sokkal jobban csinálja, mint Márki-Zay Péter. Magyar Péter láthatóan nem kötötte meg azokat a politikai alkukat az ellenzékkel, mint Márki-Zay Péter, tehát hogy én ezt egyáltalán nem tartom problémának. Aztán azt mondja, hogy van egy nagyon hangos kisebbség, konkrétan az ellenzék, meg az ellenzéki érzelmű magyar választópolgárok. Hát én azért vitatnám, kedves Edda, hogy az ellenzék lenne a törpe kisebbség, ahogy te fogalmaztál. Mindenhol többségben vannak már a változást akarók. Ez tény. Ez számszerűsíthető tény. Ez látszik az online térben, és látszik az offline térben is. Magyar Péter rendezvényére sokkal többen mennek ki mindenhol, illetve az online térben is sokkal népszerűbb az ellenzék. És ez most nem Magyar Péterről szól, ez arról szól, hogy változást akarunk. Sokkal többen akarnak már kormányváltást Magyarországon, mint akik a kormány maradását szeretnék. Ez is tény. Az egy másik tény, hogy a Fidesz mennyire fogja megdönteni a választást, mennyire csalja el a választást ilyen-olyan eszközökkel. És van egy nagyon erős anyagi bázisuk, és egy nagyon jó médiájuk, és ezzel kvázi hatalmas rétegeket tudnak elfordítani a nemzeti értékek és a nemzetstratégiák fontos döntésektől. Mi lenne az a hatalmas anyagi bázis, ami a Tisza párt rendelkezésére áll? Mert a Fidesznek ott van a teljes államgépezet. Mindentől, a falu buszoztatástól elkezdve az állami szervek bevetésén át, az újságírók megfigyeléséig, a komplett mély állam, a teljes államaparátus, a médiatanács, az állami számvevőszék, a legfelsőbb bíróság, a kúria, tehát minden a Fidesz tolja, és hát az meg ott van a költségvetés, az adófizetői pénzek szarrá költése a fideszes kampányra. És ezt próbálja meg nekünk beadni a Budaházi Edda, hogy közben az ellenzék van egy ilyen hatalmas anyagi bázisban, meg egy nagyon hangos médiában. Valószínűleg az ellenzék vásárolta föl az 500 nem tudom hány cashmalapot, vagyis nem is fölvásárolta, hanem ingyen megkapta, meg valószínűleg az ellenzék vásárolta föl, vagy itta be magát a köztévébe egyfajta pártpropagandává silányítva, vagy az ő kezében van az összes rádió. Nem. Ez mind a Fidesz kezében van. És ez Edda meg akarja nekünk magyarázni, hogy ő szerencsétlen Fidesznek nincsen semmilyen felülete, ahol kommunikálhatna, bazd meg, csak végül is minden. Ennyi. Én úgy látom, hogy Magyarországon jó dolgok történnek, és... Már melyikre gondolsz? Például amikor elrabolnak 600 milliárdot a Nemzeti Bankból arra? Vagy amikor 20 éven keresztül lehet valaki egy gyermekotthon igazgatója, vagy egy javítónevelőintézet igazgatója, aki gyermekeket futtat? Például arra gondolsz? Amikor elküldik az embert azért, mert egy strici, és utána, amikor a Fidesz visszakerül a kormányba, akkor visszahelyezik. Erre gondolsz például? Vagy amikor pedofil segítők kapnak elnöki kegyelmet, úgy, mint a testvéred, ezek azok a jó dolgok? Vagy amikor 5-ször annyiba kerül egy autópálya, mint Horvátországban, ezek azok a jó dolgok, amire te azt mondod, hogy hát ez kurva jó, mert nagyon jó dolgok történtek? Nem. Pontosan látja mindenki, hogy rossz dolgok történnek ebben az országban, ezért szeretnének változást. És fontos az, hogy kritikai észrevételeink legyenek, de nem... De azért nehogy leváltsuk a kormányt. Kritizálgassuk úgy szépen halkan, nyugodtan, de azért maradjon az Orbán. Ez nagyon jó. Tehát kritizáljunk, de annyira azért ne kritizáljunk, hogy valami változás is történjen, tehát legyünk ilyen mi hazánk konkrétan. Jelentheti a nemzeti radikalizmus azt, hogy
minden ellen folyton lázadunk, és hogy mindent mindig leszólunk, mert a hatalom, amit csinál, az csak rossz lehet. Az fontos, hogy bennünk van egy evolúciós, vagy egy történelmi genetikai kód, hogy a hatalom az minket, hol a török, hol a Habsburg, hol a szovjet, mindig résen kell lenni, és a puska... Ja, szóval akkor gyakorlatilag mi azért vagyunk elégedetlenek, mert a nem tudom, évszázados evolúcióba ez beleivódott. Tehát ha most én oda megyek hozzád, és így belenyúlok a pénztárcádba, hogy kiveszem a pénzedet, meg nem tudom, elviszem a gyerekedet kurvának, mert konkrétan ezt csinálja a Fidesz mindenféle túlzás nélkül, akkor gyakorlatilag ez nem azért van, mert én egy bűnöző vagyok, hanem ez azért mondod ezeket, mert a török, meg a Habsburg, meg a szovjet, meg a faszom. Csodálatos, csodálatos. Igazi történelmi távlatokba, keretezésbe helyezi nekünk a mélyen tisztelt Budaházi Edda az aktuálpolitikai kérdéseket. A jobb oldalon is nagyon sokan képtelenek meglátni és elismerni ezeket a tényleg fontos és olyan döntéseket, amikre nagyon régóta vártunk, és jó lenne, ha tudnánk örülni mi ezeknek a döntéseknek. A túloldal nem döbbent meg, tehát az, hogy mondjam, megszoktam. Világpolitikai szituációt emlegettél, és a testvéred pedig akkor ott azt mondta, hogy bármi lehet. A bármi az most leginkább egy háborús fenyegetettség Európa és Magyarország számára is. Te tartasz ettől? Hát ez csodálatos ez a műsorban, az meg komolyan mondom, akárkit hallgatok, bárki megy el a Patriótába a kopasznak interjút adni, rögtön az már első vagy a második kérdés a jó kis Fidesz szopás, vagy pedig ne haragudj, te félsz a háborútól? Hát én kíváncsi vagyok, mennyire mondja ezt például a kopasz, hogy Iránba megyünk-e meghalni. Ugye Gulyás Gergely nemrégiben jelentette ki, hogy megfontolná magyar katonák Iránba küldését, hogyha azt Donald Trump kérné. Tehát úgy tűnik, hogy Ukrajnában nem halunk meg, ezzel szemben Iránban lehet, hogy meghalunk. Na nézzük, hogy a Budaházi Edda fél-e a háborútól. Érdekes, nekem 2 fiam is van, úgyhogy egészen másképp látom most a katonaság kérdését, meg ezek a háború kérdését, de valójában emellett én szerintem nemzeti konjunktúra van. Tehát én optimista vagyok. Én szerintem Magyarország most jó pozícióban, jó felé halad. Tehát annak ellenére, hogy vannak... Ja, orosz csatlós állam felé nagyon jó fele haladunk. Ezek a világpolitikai helyszínek. Én végre, tehát én a rendszerváltáskor voltam 18 éves, és mindig is figyeltem a közéletet, már fiatalon is, tehát nálunk ez ilyen családi hagyomány, vagy hogy mondjam, mindenki ilyen volt. És én úgy látom, hogy most egy jó korszakban vagyunk végre, tehát az Orbán kormány tevékenységei számomra nem a GDP, meg a fogyasztás, meg a gázárak, meg... Hiszen ezekben mind szarabbul teljesítünk, tehát konkrétan objektív számokkal kijelenthető még Budaházi Edda szerint is, fideszes propagandistaként működő figuraként konkrétan kijelenthető, hogy minden objektív mutatóban, amit lehet számmal mérni, el vagyunk maradva a nyugati országoktól. De úgy tűnik, hogy őt ezek nem érdekli, mert ő ezek szerint akkor biztos tele van pénzzel. Nem tudom, hogy tele van-e pénzzel, de hát úgy viselkedik, mint akinek nem számít a GDP meg a fogyasztás, tehát akkor gondolom, hogy nem nélkülöz. Hát akkor mi számít? Tudom, hogy ez fontos, de én sokkal fontosabbnak tartom azt, hogy végre van egy emelkedő, önbizalom. Tehát, hogy tudjuk a gyereknevelésben is, hogy a gyereknek se feltétlenül az a legjobb, hogyha mindent a fejébe tömünk, hanem az a legjobb, hogyha az önbizalmát, tehát, hogy ő érezze, hogy ő fontos, ő képes rá, ő meg tudja csinálni, mert ugye ezek a gyerekek lesznek sikeresek. Oké, szóval azt mondja nekünk a Budaházi Edda, hogy lehet, hogy igazából kurvára elmaradtunk az összes országtól mindenféle objektív mérőszámban, de legalább Orbán Viktor elhitette velünk, hogy milyen nemzetközileg nagyon sikeresek vagyunk, mert mi ott világpolitikai saktáblán mozgunk, mert a magyar az egy ilyen öntudatos név, tehát majd amikor legközelebb, amikor sorba állsz a boltban, és azon gondolkozol, hogy a gyógyszeredet vásárold meg, vagy pedig az kaját vásárold meg, vagy a gyereknek vegyél egy ruhát, vagy az unokának, vagy ne adj Isten azon gondolkozol, hogy az Istenbe mész majd el nyaralni egy hétre a Balatonra, akkor majd gondolj arra, hogy de Orbán Viktor lehet, hogy ezeket nem tudta nekünk magadni, de meg tudta adni nekünk
a nagyság illúzióját, hogy Orbán Viktor föl tudja hívni Xi Jinpinget, Donald Trumpot, meg Putyint. Elképesztő. És ezzel vagyunk kifizetve, ezzel vagyunk megetetve. Ez a mi nagyságunk. Köszönjük szépen Orbán Viktornak, meg Eddának is, hogy neki ez elég. Особи нашим Збройним силам, хлопцям нашим, нехай вони йому дзвонять і з ним спілкуються своєю мовою. Nem tudom, hogy lehetne ezt szépíteni, ez akárhogy hallgatom, ez egy életveszélyes fenyegetés, és elég könnyen behatárolható, hogy ez kinek szólt. Te láttad ezt korábban? Vagy most először? Nem, ezt hogy ne láttam volna, persze. És mi volt az első gondolatod? Az, hogy ez a velünk élő Trianon. Tehát most láthatjuk, hogy milyen elképesztő nehéz Magyarországnak, körülvesz minket egy ellenséges gyűrű, és ezen keresztül kell nekünk a gázt, a villanyt, vagyis hát a villanyt ugye az szerencsére nem, de tényleg az olajat és egy millió dolgot intéznünk, és egy pillanat elég ahhoz, hogy szembeforduljanak velünk sajnos, és ez akárki lenne kormányon, ez írtó nehéz lehet lavírozni abba, hogy jóba is lenni velük, de meg is tartani a függetlenségünket, amit Zelenszky megenged magának, hogy mondjam, ez igazából minden magyar ember sértve érzi magát. Tehát én nekem az volt az első gondolatom, hogy ezt mi is, ezt személy szerint mindannyiunkat megtámadott ezzel. Ez valami egészen elképesztő vakság, öcsém, hogy igen, az Zelenszkynek ezek a mondatai valóban teljes mértékben vállalhatatlanok voltak. És ezt én is elítéltem azonnal az elsők között. De azt azért ne mondja már nekem senki, hogy Orbán Viktor kiegyensúlyozott baráti szövetségesi kapcsolatra törekszik a környékbeli államokkal, például mondjuk Ukrajnával. Hát ember, 4 éve szopatjuk az ukránokat ott, ahol tudjuk. Ott segítjük az oroszokat, ahol tudjuk, és ott hátráltatjuk az ukránokat, ahol tudjuk, késleltetjük a döntéshozatali folyamatokat, konkrétan embereket húzunk le a szankciós listáról, retorikailag bomlasztjuk az Európai Uniót, Zelenszky fejével kiplakátoltuk az egész nyomorult országot, már 2022 végén, hogy a Fidesz megnyerte a választást, azonnal a választás megnyerése után, amikor ugye azt várnád, hogy majd konszolidálódik, és megpuhul, és elkezd baráti hangnemet megütni a különböző országokkal, meg a vezetőkkel, már akkor konkrétan neki ment Zelenszkynek, hogy ez az egész kampányban ellenünk volt az ukrán elnök is, végig ez volt az első mondata, miután megnyerte a választást, baszki, és utána csodálkozunk rajta, hogy egy 4 éve háborúban álló, a saját életéért és az emberei, az országa életéért küzdő elnök berág, és azt fogja mondani, hogy embereket küld ide. Én ezzel nem értek egyet, és nem szabad, hogy ilyet mondjon, de azért meg tudom érteni, hogy Zelenszky ki van akadva. Hát ember, képzeld el, hogy 4 éve úgy kelsz és úgy fekszel, hogy mikor rúgja rád az ajtót egy orosz kommandós, és öl meg téged, meg az egész családodat. Tehát, hogy, és utána így meg vagyunk így lepődve, így áll a Budaházi Edda, és nem érti, hogy hát hogy lehet, hogy mondhat ilyet ez a Zelenszky erre az áldott jó emberre, aki csak 4 éve hergeli az egész országot Ukrajna meg a Zelenszky ellen. Tehát ez a fajta kettős mérce, ez a fajta vakság számomra megdöbbentő. Egy abszolút maffia tempó. Tehát ez látszik, hogy ez nem való. Tehát ők benne vannak egy háborúba, vérbe, mocsokba, és abból a lyukból látják a világot. De hát Európa azért ez egy szofisztikáltabb hely. Tehát ilyen... Egészen addig, amíg le nem rohanja Oroszország, és mi is nem leszünk benne vérbe, mocsokba, háborúba. Nem is ragozom tovább. És ugye most nyakunkon a migráns paktum, amivel éppen ezeket az embereket akarják szétosztani, vagy ezeket a potenciális veszélyforrásokat, amire megint csak azt tudom mondani, hogy te el tudod azt képzelni, hogyha mondjuk egy Magyar Péter-féle kormány lenne, akkor ők erre tudnának bármilyen választani. És tudom, mondtad, hogy a magyar társadalmi immunrendszere az erős. Na de ez egy aláírás. Tehát ezt elég aláírni egyszer. Hát most egy zárójelben jelezném meg, hogy én eleve nem szavaztam az Európai Unióba belépésre. Tehát én nagyon sok, ami akkor is láttuk, hogy ez lesz, és milyen igazunk lett. Most tudom, hogy ezzel el lehet vitatkozni, de én magam részéről azt mondom, hogy én inkább legyünk farkasok, mint kutyák. És inkább legyünk szabadok, mint hogy etessenek, de kutyák vagyunk. És ez is lett. Tehát lábtörőnek használnak minket. Na most én azt mondom, hogy
ez hülye? De most tényleg tök őszintén nem akarok vulgárisan fogalmazni, meg nem tudom, de hogy a jó Istenbe beszélhet nyilvánosan ilyen nagy butaságokat? Az Európai Unióból olyan mennyiségű pénz érkezett ide Magyarországra, hogy az Európai Unió nélkül a magyar gazdaság évtizedekkel lenne hátramaradva a mostani formájához képest, még így is, hogy a felét ellopták az Orbánék, baszki. És ez az egyik, hogy azt nem látni, hogy az Európai Uniós tagságunkból nem csak a közvetlenül ide folyatott pénzek, a felzárkóztatási pénzek, hanem a közös piac, a szabad mozgás joga, a szabad vállalkozás, a szabad munkavállalás joga, az, hogy része tudunk lenni az Európai Unió gazdaságának, és tudunk mondjuk például a német iparnak termelni, ami oké, jó, nem jó, hozzáadott érték, nem hozzáadott érték, az most egy másik kérdés, de részesei tudunk lenni, nem kell például vámokat fizetnünk a különböző szolgáltatásokért, vagy árukereskedelemért, vagy bármiért. Ez az egyik. Gazdasági szempontból, biztonságpolitikai szempontból. Szerintetek, ha nem lennénk az Európai Unió és a NATO tagja, mi lennénk? Hát elmondom, hogy mi lennénk. Orosz csatlós állam lennénk. Egy orosz, kiszolgáltatott, kizsigereltetett, utolsó szar, putri csatlós állam lennénk, akinek az egyetlen egy feladata Putyin előretolt helyőrsége. Ez lenne Magyarország, ha nem lenne a nyugati szövetségi rendszer tagja. És ha megnézzük azt, hogy Oroszországban, ha mondjuk valami rosszat mondasz a kormányra, akkor kizuhansz az ablakon, szó szerint mindenféle túlzás nélkül. A nyugati szövetségi rendszerben meg ott ülsz az asztalnál, és szavazati jogod van, és beleszólásod van, és a demokratikus döntéshozatali folyamatoknak te a része vagy. Lehet, hogy nem te dominálod az egészet, de van beleszólásod. Azért, aki nem látja a kettő között a különbséget, az vagy egy ócska, fos, fideszes propagandista, vagy végtelenül buta, vagy mind a kettő. A videónk alatt a kommentek nagy részében, hogy ugye Budaházit a Fidesz szabadon engedte, és ezért most mi, ezért támogatjuk a kormányt, stb. Semmit nem kért a Fidesz tőlünk. Soha semmilyen bűnös viszonyhoz nem volt közöm. Semmit nem fizetett a Fidesz nekünk. A kormány azért engedte szabadon a Hunyadi ügynek a vádlottjait, mert patika mérlegen kimérte, hogy már az ő vegzálásuk többet visz, mint hoz. Tehát annyira túlzás volt, amit a bátyámékkal műveltek, hogy kénytelen volt lépni. Tehát nincs semmiféle alkú. Tehát bárki, aki, ugye ezt mi sokszor megkapjuk, hazugság, tehát semmivel nem vettek minket meg. Én nem vagyok semmilyen pártnak a tagja. Csodálatos. Én azért itt föltenném a kérdést, hogy ez így működik, hogyha a kormánynak egy jogerős bírósági ítélet többet visz, mint hoz, akkor szabadon engedjük? Tehát, hogy ez a jogállam, hogyha valami jogerősen kimondható egy bűncselekmény, és most vonatkoztassunk el a Budaházi György esetétől, legyen az bármilyen jogerős bírósági ítélet, hogyha az többet visz, mint hoz a kormánynak, akkor egyszerűen szabadon vannak engedve, és kész. Így működik a magyar jogállam. Tehát ez számomra valami egészen elképesztő, hogy ezzel értem én, hogy a Budaházi Eddának ezzel nincs problémája, mert az ő tesója. Oké. De mi van akkor, ha mit tudom én, egy teljesen másik terrorcselekményt elkövető ember, egy ukrán párti terrorcselekményt elkövető ember volt, és akkor ez többet vinne Orbánnak, mint hozna, úgyhogy akkor őt is szabadon engedi, azért nem emelné föl a hangját. De én szerintem az igazságszolgáltatásnak, meg a büntetés végrehajtásnak nem úgy kéne működni, hogy az politikai szempontból hoz vagy visz. Értem, van funkciója az elnöki kegyelemnek, nyilvánvalóan erre hozták létre, hogy valamilyen módon, amikor a törvény betűje és a törvény erkölcsi szellemisége nem összeegyeztethető, akkor itt legyen valamilyen mód, de azért egy ilyet kijelenteni, hogy csak azért engedték el szabadon a Budaházi Gyurit, mert az a Fidesznek, nem tudom, hozott, az már önmagában szerintem ilyen jogállami kérdéseket vet föl. Edda, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és remélem, hogy jól érezted magad.
Én is nagyon szépen köszönöm. Na, remélem, hogy jól érezted magad, én jól éreztem magam, remélem, hogy Edda is jól érezte magát, a Kopasz is jól érezte magát, Dani, a Mi az a világtól is jól érezte magát, és remélem, hogy a néző is jól érezte magát. Hát nagyon szépen köszönjük Budaházi Edda kisasszonynak, hogy kifejtette a véleményét. Ez egy demokratikus YouTube csatorna, itt minden vélemény megfér. Hát azt leszámítva, hogy el fogom mondani róla a véleményemet. Neked pedig ezzel meg is köszönöm a megtisztelő figyelmet. Ha tetszett, akkor kérlek, hogy iratkozz fel a YouTube csatornára. Hamarosan elérjük a 10 000 feliratkozót, én nagyon örülnék neki, úgyhogy kérlek, hogy legyél tagja a Mi az a világos közösségnek, és iratkozz fel, illetve, hogyha támogatnád a munkásságomat, akkor lehetnél csatornatagunk, talán 5 csatornatagunk van már, úgyhogy ha te akarsz lenni az 5. vagy a 6., akkor nagyon szépen köszönöm. Ez egy hatalmas támaszt nyújt nekem, hogy vannak emberek, akik anyagi támogatással is segítik a csatorna munkásságát, úgyhogy ha szeretnéd, hogy terjedjen, akkor kérlek, hogy támogass minket egy csatornatagsággal, szuperköszönettel, vagy pedig Patreonon, vagy egy egyedi banki átutalással, minden ott van a leírásban, minden információt megtalálsz, és nagyon szépen köszönöm, hálás vagyok minden támogatásért, melyet ennek a kis feltörekvő YouTube csatornának szántok. Ezzel meg is köszönöm a megtisztelő figyelmet, én Dani voltam a Mi az a világtól, gyere legközelebb is, mert én jövök újra, addig is jó pihenést neked, szia!